Sziasztok! Hát engem previzezni, ez Jace vagyok, és Dave barátunk talált ki nekünk egy ilyen kis, vagy nekem egy kis elfoglaltságot, hogy csináljak meg egy sorozatot, tehát Jace mindennapi című sorozatot, amit én igazából nem toleráltam, de utána így rábeszélt. Szóval hát most ezt kell tennem. Szóval most ez a Jace mindennapjai első epizód. Szóval jubileumi alkalom. Hát nem is tudom, hogy most mit fogok csinálni ebből a sok részbe. Igazából ezt minden fel fog kerülni a YouTube-ra. Hát fogunk menni ide-oda majd. Hát fogunk menni majd ide-oda. Itt fogom vinni a kamerámat, ki fogunk menni szétnézni a városba. Szóval ismerkedni fogunk a szokásaimmal. Most jelenleg szar az idő, nézzük is meg. Nagyon szar az idő. És így unalmamban akkor mondom, hogy na, kezdjem el csinálni ezt a kis sorozat első epizódját. És szerintem nem lesz ez rossz, csak hozzá kell szokni a kamerához, meg kell szokni egymást. Szóval baszkikáim, nézzétek a sorozatomat. Ja, és ami nem mellékes, az, hogy még rohadtúcska egy kérdés érkezett arra a kibaszott felhívásra, tehát válaszolgassatok, vagy kérdezgessetek. Nyugodtan, nem kell félni, nem fogunk harapni. Kérdezgessetek. Küldtünk a... Hogy hívják ezt az én tengerkalózai, azt hiszem? Tenger valami. Kalózai.blog.hu. Happy Wheels. Jézusom. Küld nektek szállaszor, baszkány. Ez igazából ez egy nagyon szar oldal, csak hát így kitaláltuk Dave-vel, hogy reklámozzuk kicsit ezt a felhívást. És hát úgy látom, hogy még nem rakták ki. Összeraszunk lesz a fű. Ez milyen játék? Team Fortress. Megnézzük. Hát igazából ez a sorozat az arról fog szólni, hogy meg fogunk ismerkedni szokásaimban, mint már mondtam, és fogunk készíteni ilyen, hát majd az Xbox Live Testet valamikor meg fogom csinálni, csak ezt nem az én szobámban, mert nekem ilyen szar 2000 éves tévém van. Ezért majd át fogom vinni a anyáik szobájába. Wow, Xboxot, meg hátrásra. Az Xboxot, hát igazából így néz ki a szobám így. Itt van a ágyam. A gép, hát igazából ez egy kicsi szoba. Most itt én vagyok a lényeg. Na, tehát majd egyszer körbe foglak titeket vezetni így a házunkban. El fogom mondani, hogy reggelen, tehát fogok csinálni egy, hát hétfőnként egy ilyen reggeli epizódot, amikor majd fogom reggeli dolgokat mutogatni, hogy mi hogy történik velem hétfőn reggel. Hát meg ilyeneket. Tehát megnézem ezt a Team Fortress 2 nevű játékot, mert ez most felkeltett az érdeklődésem. Kicsit. Annyira nem, de hát megnézem most. A neve az tetszik. De meg majd fogok csinálni izéket. Fú, mondjatok, hogy hát én demókról teszteszem el. Xbox Live-ról töltöttem le egy csomó demót, és azt le kell tesztelni. Ezt is anyáik szobájába fogom megcsinálni. És még egyszer mutatom a fődíjat, a kérdezfelelős játék díját. Valamint itt van az én kis gyönyörű. Azt mondják, hogy nagyon szar, de én nem hiszek senkinek, mert ő az én gyönyörű. Ez egy Les Paul formájú SIS GG.
vannak rajta ilyen gombok. Ugye. És tényleg járok magántanárhoz. Arról is fogok csinálni egyszerű videót. Oda utamról. És ott tanultam egy ilyen kis kezdő. Hát igazából ez egy hogy hívják ezt? Úgy gyakorlatnak hívják, a hüvelykújra van szükség, a mutatóújra és a bemutatóújra. Tehát jól látszik a húr? Tehát, hogy első három húrt ezzel pengetjük a hüvelykújjal, aztán a felülről a negyedik húrt, azaz az E, A, D, G, H, E G húrt, azt hiszem, remélem, hogy jól mondom. Fú, hol van a füzetkémem, de leírtam. Kicsit csúnyán írtam, de nem tudom. Tehát E6 D G H E A D G H E. Tehát még egyszer E A D hüvelykúj, G mutatóúj, H bemutatóúj, E megint mutatóúj, és akkor ezt így vissza. Szóval úgy tudom, hogy felrakta Dávid a gitárszerelés fail tesztet. Azt nem tudom. Megkérem tőle. Néha szólok, hogy jó hangom. Na tehát, akkor írjatok nekem kérdéseket.